Az Amerikai Egyesült Államok története a 13 angol gyarmat függetlenségének kivívásával és 1787-ben a köztársasági alkotmány elfogadásával kezdődött. Az amerikai kormány ezt követően az unió területének növelését tartotta szem előtt, amit elősegített, hogy az észak-amerikai kontinens keleti partvidékéről a tagállamok határain túlra egyre erőteljesebb vándorlás indult meg az addig jobbára ismeretlen nyugati vidékek felé, ahol olcsó és termékeny földek csábították a telepeseket. Egy új terület akkor válhatott az Egyesült Államok részévé, ha fejlődésnek indult, és a telepesek száma elérte a 60 000 főt. Ekkor a lakosok az amerikai alkotmányban rögzített szabályokat követve saját kormányzót és törvényhozó testületet választhattak, és képviselőiket elküldhették a kongresszus alsó és felsőházába. Az amerikai kormány által elért első jelentős területi gyarapodás 1803-ban Louisiana megszerzése volt, amit 15 millió dollárért a francia köztársaság első konzulja Bonaparte Napóleon adott el az amerikaiaknak, aki az európai kontinens meghódítására koncentrált, ezért könnyedén mondott le a Franciaországból nehezen irányítható hatalmas területről. A következő lépés a Spanyolországhoz tartozó Florida megszerzése volt, ahová szomszédos Georgia területéről nagy számban érkeztek telepesek. Az új világban a 16. század óta érvényesülő spanyol hatalom ekkora már teljesen meggyengült, emiatt 1819-ben lemondtak a félsziget birtoklásáról az Egyesült Államok javára. 1821-ben a Spanyolországtól függetlenné vált Mexikó az Egyesült Államok déli és keleti szomszédjává vált. A mexikói kormány kezdetben örömmel fogadta az amerikai telepeseket, mert a Rio Grande-tól északra elterülő hatalmas területek benépesítése a mexikói kormány szándékainak teljesen megfelelt. Ám amikor 1835-ben az akkora már többségében lévő angol nyelvű lakosok kinyilvánították a Mexikótól való elszakadási szándékukat, az ország területi épségének fenntartása miatt a kormánynak támadást kellett indítania. A texasi telepesek azonban sikeresen védték meg magukat, ennek ellenére a csatlakozásuk az Egyesült Államokhoz mégsem valósulhatott meg. A fél évszázaddal korábban létrejött Egyesült Államok ugyanis egy nagy belső ellentmondással rendelkezett, és a látszat ellenére nem volt egységes ország. A belső ellentmondást az okozta, hogy az északi és a déli tagállamok gazdasági és társadalmi berendezkedése teljesen eltérő volt. Észak termőföldjein kisbirtokos farmerek vagy tőkés nagybirtokosok gazdálkodtak, a tájat végtelen búzamezők és hatalmas kukoricatermő területek jellemezték. A beáramló angol tőke az északi részen serkentette az iparosítást, olyannyira egyoldalúan, hogy az Egyesült Államok ipari termelésének több mint 90%-át északadta. Virginia határától délre viszont az ültetvényes gazdaság, a rabszolgatartás világa következett, vége láthatatlan gyapot és dohányültetvényekkel. Az eltérő gazdasági fejlődés miatt teljesen más életforma és eltérő világfelfogás jellemezte a korabeli Amerikát. A déli államok lakosságának több mint egyharmada, 3,5 millió fő rabszolga volt, akiket az ott élő fehér lakosság 5%-a birtokolt. A tényleges rabszolgatartók tehát csak szűk réteget, néhány ezer családot jelentettek, a délen élő szegény fehérek kistermelőként, kisiparosként, élelmiszerekkel és használati cikkekkel látták el a monokultúrás nagybirtokokat, és az ültetvények rabszolgafelügyelőjeként vagy egyéb rabszolgák féken tartására létrehozott intézményekben dolgoztak. A vagyoni egyenlőtlenségek ellenére ez az egzisztenciális függőség továbbá a fehérek felsőbbrendűségébe vetett megkérdőjelezhetetlen hit adta a déli rendszer stabilitását. A kisszámú déli ültetvénytulajdonos számarányát jóval meghaladó politikai befolyással bírt az Egyesült Államok legmagasabb szintű kormányzatában is. Az érdekeiket képviselő demokrata párt tagjai nagy számban voltak megtalálhatók a törvényhozásban, a legfelsőbb bíróságban, fiaik adták a hadsereg tisztikarát, sőt az államok elnökei is közülük kerültek ki az 1860-as elnökválasztásig. A határoknak Mexikó rovására való kiterjesztése elsősorban a déli ültetvényesek érdekeit szolgálta, ugyanis a nyugati szabad területeket az 1820-as Missouri kompromisszum a 36. szélességi foktól északra elzárta a rabszolgaság elől. A rabszolgaság intézménye észak-gazdasági érdekeit is sértette, mert az ültetvényesek nem az amerikai belső piaccal, hanem Európával, elsősorban Angliával voltak kapcsolatban, ahová gyapotot, rizst és dohányt exportáltak. A fellendülőben lévő északi ipar számára a déli államok zárt piacot jelentettek, ahová inkább olcsó angol iparcikkek érkeztek. Ez alapján érthető, hogy az északi államok miért követelték az uniós védővámok bevezetését, amit persze a déli államok a szabadkereskedelem híveként elutasítottak.
A Mexikótól függetlenedett Texas státusza ezért osztotta meg az amerikai közvéleményt, ahol a feszültség egyre erősebb volt a rabszolgatartás ellenzői és támogatói között. A déli államokban népszerű gondolat volt Texas annexiója, mivel így bővült volna a rabszolgatartó államok tábora és a politikai ereje is. Ugyanezen okból az északi államok ellenezték Texas felvételét az Unióba. 1844-ben Texas ügye az amerikai választások kiemelkedő politikai kérdésévé vált, és az új kongresszus hozzájárult az Unióba való felvételéhez. Ennek viszont az lett a következménye, hogy 1846 és 48 között Mexikó és az Egyesült Államok között háború robbant ki. A küzdelemben az erőviszonyok lényegében kiegyenlítettek voltak, annak ellenére, hogy tényszerűen az Egyesült Államok hadilétszám, tűzerő és képzettség terén is messze fölülmúlta az ellenfelét, de Mexikó számára komoly előnyt biztosított a sivatagos és hegyvidéki terep. A háborúban a mexikói hadsereg a végsőkig kitartott, és az amerikai hadseregnek csak egy kockázatos partra szálló hadművelettel sikerült megadásra bírni az ellenfelét. A felek ezután 1848-ban végleg rendezték Texas hovatartozásának kérdését, ami azt is jelentette, hogy az Egyesült Államok a mai Kalifornia, Nevada, Utah és Új-Mexikó területét is megszerezte. Már a 19. század első felének terjeszkedése felszínre hozta az amerikai őslakosok, vagyis az indiánok problémáját. Az észak-amerikai őslakosság megközelítőleg 200 különböző népre oszlott, akik hagyományosan a természeti környezethez szorosan kapcsolódó életmódot folytattak. Az indiánok rokonsági kapcsolatokra és a nemek közti munkamegosztásra épülő gazdálkodási rendjétől merőben eltért az európaiak gazdasági és társadalmi rendje. A magántulajdon fogalma például teljesen idegen és érthetetlen volt a földközösségben élő indiánoknak, ami a fehér telepesek számára viszont az alkotmány biztosította alapjognak számított. Kezdetben úgy gondolták, hogy az őslakosok civilizálásával, beolvadásával a helyzet megoldódik majd, de az indiánok kitartottak az ősi szokásaik mellett. Ezért az 1830-as évektől a földek megszerzésének új módszerét vezették be, amit az őslakosok nyugatra költöztetésével valósítottak meg. Ezt a kormányzati szándékot a kongresszus által elfogadott áttelepítési törvény szentesítette, aminek értelmében az elnök korlátlan felhatalmazást kapott arra, hogy az indiánoknak az unió határain kívül területeket ajánljon fel, és szerződéseket kössön velük. E szerződések lényege gyakorlatilag az volt, hogy az indiánok őseik földjéről lemondtak, és vállalták a nyugatra települést, cserébe a szövetségi kormány formálisan elismerte az indián népek függetlenségét és tulajdonjogát, amiért kárpótlást fizetett. A kompenzáció mértékét azonban még megközelítőleg sem a piaci viszonyok alapján határozták meg, és a nyugatra költöző indián törzseket gyakorlatilag kisemmizték. A 19. század közepére ráadásul a Mississippin túli területekre is megérkeztek a telepesek, akiket a föld, az arany vagy egyszerűen a kalandvágy vonzott, hogy aztán egészen a csendes óceánig birtokba vegyék a területeket. A szövetségi kormány ugyan létrehozott egy hivatalt, de az indiánügyi szolgálat a korrupció melegágyává vált, és minden erejével a minél zavartalanabb nyugati terjeszkedés feltételeit próbálta megteremteni, aminek az indiánok csak az útjában voltak. Az indián kérdés megoldásának legújabb módja a rezervátumok kijelölése lett, aminek eredményeként 1853 és 56 között 52 szerződést erőszakoltak rá a nyugati indián törzsekre. Az őslakosok értéktelen földeket és áron aluli kompenzációt kaptak, a kormány pedig az olcsón megszerzett földeket busás haszonnal adta tovább a telepeseknek, a vasúttársaságoknak és a különböző vállalkozóknak. Észak és dél eltérő berendezkedése és működése tehát számos érdekellentétet szült a vámpolitika, a bevándorlás, a rabszolgasság megítélése és az új államok kérdése ügyében, és törvényszerűen egyre hevesebb konfliktusokhoz vezetett. 1853-ban egy új törvény alapján a Missouri kompromisszum helyett a csatlakozni kívánó területek népszavazással dönthettek arról, hogy rabszolgatartóként vagy szabad államként lesznek részei az uniónak. Egy évvel később azonban a Kansasi népszavazást 5000 Missouriból érkező rabszolgapárti fegyveres zavarta meg, akik meg akarták akadályozni azt, hogy a lakosság a rabszolgasság ellen szavazzon. Erre válaszul az afroamerikaiak felszabadításáért küzdő abolicionisták is fegyvert ragadtak, és a békét csak nagy nehézségek árán sikerült helyreállítani. Az abolicionisták tevékenysége egyre intenzívebbé vált, és minden lehetséges módon küzdöttek az igazukért. Támogatták és védelmükbe vették a szökött rabszolgákat, felkarolták az ügyüket, és igyekeztek befolyásolni a közvéleményt is. Harriet Beecher Stowe írónő, Tamás bátyja kunyhója című regénye például több százezer példányszámban eladott bestseller lett, és 1854-ben a megalakuló republikánus párt
A nyugati telepesek ingyenes földhöz juttatása mellett a rabszolgaság korlátozását is a programjába vette. A politikai befolyás azonban a demokratáké volt, akik több precedensértékű döntéssel és ítélettel megakadályoztak minden reformot. Az 1860-as elnökválasztások már a republikánusok és a demokraták közötti kibékíthetetlen ellentét jegyében zajlottak. Végül először az amerikai történelemben nem a demokrata jelöltet, hanem a republikánus Abraham Lincoln ügyvédet választották az Egyesült Államok elnökének. Bár Lincoln célja az Egyesült Államok egységének a megőrzése volt, a megválasztása nem hagyott kétséget afelől, hogy a kormánya alapvető változtatásokra készül. Míg ugyanennek az évnek a végén a déli államok sorra kiváltak az Unióból, és megalapították az Amerikai Konföderált Államok Szövetségét, amivel Amerika ketté szakadt. A fegyverkezés megkezdődött, a felek felkészültek a polgárháborúra. A déli vagyonos családoknál hagyomány volt, hogy a fiúk katonai pályát választottak, ezért a híres West Pointi akadémiáról kikerült tisztek közül sokan a konföderáció hadseregéhez csatlakoztak. Ilyen volt a főparancsnok Robert E. Lee tábornok is, aki igyekezett kihasználni a katonai fölényt, és gyorsan támadva győzelemre tört. Az északi elképzelés ezzel szemben az úgynevezett Anaconda terv volt, amelynek lényege, hogy a flotta blokkád alá veszi a déli kikötőket, a hadsereg pedig a szárazföld felől szigeteli el a lázadókat, amivel megbénul a teljes déli gazdaság. Ehhez azonban idő kellett, ahogy az erőforrásokban tapasztalható hatalmas különbségek érvényre juttatásához is. Az Unió rendelkezett szinte a teljes ipari bázissal, jobb állapotú vasúthálózata volt, és a hadrafogható lakosainak a száma majdnem négyszerese volt a déliekének. A háború fő színterei a déli államok területe, illetve a két főváros Washington és Richmond környéke volt, amelyek szimbolikus jelentőséggel bírtak. A váltakozó sikerű csatározások közben fordulópontot jelentett a telepítési törvény elfogadása, amely minden olyan amerikai állampolgárnak, aki nem fogott fegyvert az Unió ellen, $10 65 hektárnyi földet biztosított a nyugati szabad területekből. A másik jelentős döntés Lincoln elnök rabszolgaság eltörléséről szóló 1863-as nyilatkozata volt, amelyben a lázadó államok területén élő rabszolgákat szabaddá nyilvánította. Mindezek biztosították a széles társadalmi támogatást az Unió számára. A katonai fordulatot 1863-ban a Gettysburgi ütközet jelentette, amiben az északiak visszavonulásra késztették a Washington ellen támadó délieket. Az északi hadsereget átszervezték, bevezették az általános hadkötelezettséget, és besorozták azt a délről menekülő 190 000 felszabadított afroamerikait, akik önként jelentkeztek az északi hadseregbe. Új és tehetséges parancsnokok is feltűntek, akik közül az egyik Ulysses S. Grant tábornok volt, aki hadseregével elfoglalta a Mississippi völgyét, amivel kettévágta a déli államok szövetségét. Közben a tengeri blokkád is kezdte kifejteni a hatását, és a déliek ellátási rendszere szépen lassan összeomlott. Végül 1865-ben Robert E. Lee tábornok kimerült és utánpótlástól elvágott hadseregét bekerítették. Richmond eleste után reménytelennek ítélte a helyzetet, és 80 000 főnyi seregével Appomattoxnál letette a fegyvert. A véres polgárháború végét, Észak győzelmét egy drámai esemény azonban beárnyékolta. A washingtoni Ford Színház esti előadásán egy déli fanatikus merénylő rálőtt és halálosan megsebesítette Abraham Lincoln elnököt. Az események menetén azonban ez már nem változtatott. Az unió egysége helyreállt, és a kapitalista fejlődés útjából minden akadály elhárult, aminek a végén a dinamikusan fejlődő Egyesült Államok a világ egyik vezető hatalmává vált. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!